hányás, hasmenés, idegentest a gyomorban. Ezek az ünnepi időszak legjellemzőbb problémái, amelyekkel karácsony és szilveszter között a kiskedvencek állatorvosi ellátásra szorulnak. Négylábú barátainkra számos veszély leselkedik a szeretet ünnepén. A terített asztal incsiklandozó illatokkal, a karácsonyfa, a csengettyűk, a dizájnos díszek csillogása különösen csábító lehet kutyánk és cicánk számára, nem is beszélve a finom édes szaloncukorról díszcsomagolásban. A szaloncukor már önmagában is problémákat okozhat. A kakaótartalma, a csokoládétartalma az, ami mérgező a kutyák, macskák számára. Egy-két darabtól még nem lesz problémájuk, de nagyon mennyiség okozhat mérgezést. Oda kell rá figyelni, hogy ők nem csomagolják ki a finomságot, mielőtt megennék, hanem akár az akasztóval, csomagolással együtt lenyelik, ami nem csak mérgezést, hanem egyéb problémákat is okozhat. Az állatorvosok tehát arra hívják fel a gazdik figyelmét, hogy az évvégi időszakban is legyenek tudatos állattartók. A karácsonyi dekoráció készítésénél is gondoljunk a körülöttünk sündörgő kedvenceinkre. És ne feledjük, hogy az ünnepi terülj-terülj asztalkám, a fűszerezett ételek, a szaloncukor, a beigli nem kutya-macska gyomornak való. Ha mindenképp késztetést érzünk arra, hogy valamiféle különleges csemegével lepjük meg őket karácsonykor, inkább vegyünk kifejezetten nekik gyártott ropogtatnivalókat.